Jó estét kívánok! Csomor Hermér vagyok a Fényszínháztól. Szeretettel köszöntöm Önöket a Bonyhádi termálfürdőben. Hamarosan elkezdődik a két előadás, amit érdemes tudni róla. Az egyik egy világutazó lesz, a másik pedig a vízről fog szólni. Szerettünk volna a Fürdők éjszakája program keretében valami igen látványos műsort beiktatni, ami ugye augusztus elején vonal abban a Fürdők éjszakája. Ez a Bukovina Fesztivál miatt egy héttel eltolásra került nálunk, de talán nem is baj, hogy elnézve a mai napi időjárást. És erre kerestünk programot, ami lehetőleg igen látványos, és talán most majd a program lefutása után elmondható, hogy jó választás volt a Fényszínháznak az előadása, hogy őket választottuk. Bízom benne, hogy a vendégek is megelégedéssel látták ezt az előadást. Én nagyon meg vagyok elégedve a produkcióval, azt gondolom, hogy igen látványos volt, úgy ahogy próbáltam elképzelni előtte, hogy egy ilyen produkció, mert ugye néztem róla előzetesen videókat a YouTube-on, hogy ide a fürdőbe telepítve, a víz fölé, úgymond, ez hogy nézhetne majd ki. Azt gondolom, hogy megvalósult az, amit úgy megálmodtunk ide. Én 15 éve lézertechnikával foglalkozom, és 3 éve számolt ez az ötletem, hogy egy fényszínházat is csináljak, ami gyakorlatilag a táncosokkal, mindenféle előadókkal együtt kombinált lézershow, de ma egy szimpla lézershow volt gyakorlatilag. Ezt ki kell találni, és én szoktam írni a forgatókönyveket, ez gyakorlatilag az én fejemből pattan ki. Nagyon sok helyen mindenféle meghívást örömmel teljesítünk. A Fényszínháznak még nincsen fix helyszíne, de minden alternatív helyszínt, fürdőket, templomokat, minden meghívást nagy örömmel veszünk. Az interneten lehet leginkább minket megtalálni a fényszínház.hu című oldalon, és ott látható, mindig kirakjuk a következő előadásunknak a pontos elérhetőségét. Az első műsorunk az egy világutazó, és gyakorlatilag körbejártuk a világot. Próbáltunk olyan zenét választani hozzá, ami ezeket a hangulatokat, tereket, helyszíneket így felidézi, és a grafikánkat is így állítottuk össze. Valamint a másik műsorunk az egy vízről szóló előadásunk volt, gyakorlatilag a végére beleírtuk egy kicsit Bonyhádot is, hogy bonyhádi saját kis érzésvilág is benne legyen. Igen, igyekezünk mindig azért így egy kicsit szívhez szól és lokálpatrióta műsorokat írni. Azt gondolom, hogy Magyarország egy nagyszerű hely, és jó, ha ezt észrevesszük, mert minden nap ugyan itt vagyunk, de akkor is ez egy klassz hely.